1989, my thoughts were short, my hair was long. Caught somewhere between a boy and man. Szerinted milyen a verseny? Szerintem nagyon izgalmas és kedvre derítő, főleg, hogy itt van a nagy pillanat. És hogy érzed, hogy fog menni? Én nem versenyzem igaz, én nagyon sokat szurkolok az itt lévő embereknek, többek közt Szabinak is, Viviannak is, meg a többieknek, akik a hiteles élen edzenek. Üzensz nekik valamit? Igen, hogy nagyon sok szerencsét kívánok, és azt szeretném, hogyha ők lennének az első helyezettek. The way the moonlight shined upon her hair. And we were trying different things, and we were smoking funny things, making love out by the lake to our favorite song, sipping whiskey out the bottle, not thinking about tomorrow, singing Sweet Home Alabama all summer long. Singing sweet. Szia, hogy érzed magad? Jól. Hogy megy a vívás? Jól. Igen? Eddig hányat nyertél? Hát az első kört azt, hogy fullban megnyertem, ebben meg egyen nyertem, egyet vesztettem. És most hogy állunk? Hány meccs van még? Hát 4 meccs. És az is jól fog menni? Muszáj lesz. Sok sikert! Köszönöm. Making love out by the lake to our favorite song, sipping whiskey out the bottle, not thinking about tomorrow, singing Sweet Home Alabama all summer long. Singing Sweet Home Alabama all summer long. Hogy érzed magad a versenyen? Remek. Vívtál már? Még nem. És hogy érzed, hogy fog menni ma? Hát remélem jól. Tudod már milyen csoportban vagy? Még nem. Reméljük a legjobbakat. Köszi! Szia! Nothing seems as strange as when the leaves begin to change. Oh, how we thought those days would never end. Sometimes I hear that song and I'll start to sing along and think, man, I'd love to see that girl again. Man, I'd like to see that girl again. And we were trying different things, and we were smoking funny things, making love out by the lake to our favorite song, the bottle, not thinking about tomorrow, singing Sweet Home Alabama all summer long. We were trying different things, and we were smoking funny things. Milyen volt a legutóbbi meccsed? Tüdőképző. Drukkolsz többieknek? Igen. Csak megnézed őket? Igen. Mert segítek itt mindenkinek. És kit láttál már? A Somát, a Gergőt és a többieket, akik itt ültek meg. És mit segítesz? Keresek neki cuccot, ha nincs pakolni, meg stb. Aha, köszi! Szívesen.